Rövid nyári szünet után újra nagy szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. Kérem, tekintsék meg műsorunk elején rövid híreinket. Számítógépes összejövetel volt a művelődési házban. A rendszer beállítása és némi bemelegítő játék után következett a valódi, körökre osztott csapatjáték. A hangulat fergeteges volt, ezt jelzi az is, hogy a rendezvény csak hajnalban ért véget. Összefoglaló a 2007. június 26-án tartott ülésről. A képviselőtestület megtárgyalta és elfogadta a 2007 második félévi munkatervét. Szándéknyilatkozatot tett a Sajószöged Nagycsécs Napközi Otthonos Óvoda intézményfenntartó társulás létrehozására, elfogadta a helyi hulladékgazdálkodási tervben foglaltak végrehajtásáról szóló beszámolót és módosította a hulladékgazdálkodási tervét, elfogadta a Tiszajváros kistérség többcélú társuláshoz tartozó önkormányzatok 2007 évi belső ellenőrzési tervét, zárt ülésen tárgyalt a díszpolgári cím és Sajószöged községért díjadományozásáról és kibővítette az adományozást az általános iskolai diákokra is. Összefoglaló a képviselőtestület 2007. július 19-i rendkívüli üléséről. Sajószöged önkormányzat képviselőtestülete a Sajószöged és Nagycsécs Napközi Otthonos Óvoda működtetésére, óvodai nevelés feladatellátásra intézményfenntartó társulás létrehozásáról döntött, és ennek megfelelően elfogadta a Sajószögedi Napközi Otthonos Óvoda alapító okiratának módosítását. A testület tárgyalt a zöld hulladékgyűjtés végleges megoldásának lehetőségeiről, majd zárt ülésen kitüntetések adományozásáról döntött. Összefoglaló a Sajószöged és Nagycsécs önkormányzatok képviselőtestületeinek 2007. július 19-i együttes üléséről. A képviselőtestületek 2007. szeptember 1-től Sajószöged Nagycsécs Napközi Otthonos Óvoda intézmény fenntartó társulásának létrehozásáról döntöttek. A társulási megállapodást elfogadták. Ennek értelmében a székhely Sajószöged község lesz. Az óvodavezetői feladatokat mindkét óvoda felett a sajószögedi óvodavezető fogja ellátni. Az ingatlan vagyon a társult önkormányzatok tulajdonában marad. Az intézménytársulás előnyös mindkét önkormányzat számára, mert a kistérségi társuláson keresztül több mint 3 millió forint többlettámogatáshoz jutunk.